Szevasztok, én nem Robi... Kösz, hogy belásítasz a mondani valómba. Szevasztok, én nem Robi vagyok, és itt van velem Roxor. Hello. És ez egy újabb Cségó casualos videó lenne, csak most Roxorral, nem pedig mert deathmatch van beállítva. Nem tudom, de figyelj, nekem az is jó. De fail. Problémo. Na, hát akkor kezdjük is a casualt. Jó, mi? Jó lenne. Ja, nálatok is rohadt meleg van, már nálunk is. Én ezerrel baszatom a ventilátort. Iszok állandóan a jégidegűvet. Én most kurva nem baszottam a ventilátort, mert kezdett fájni a fejem. A másik pedig az, hogy nem akarom, hogy fújja a kibaszott mikrofont. Ennyimet fújja? Nem. Jó. Akkor jó. És időközben meg lett az 500 feliratkozó gyerekek. Hát igen. És szeretnék bocsánatot kérni mindkett... Jó, CT. Szeretnék bocsánatot kérni így nagyon, hogy miért is nem volt videó. Melyik is az a command, amivel rohadtul ki lehet kapcsolni a voice chatet? Nekem alapból ki van kapcsolva. De nekem nem. Nem játszok. Egyébként azt hiszem voice-en abban nulla. Hogy? Ce. What? User joined your channel. User was moved to your Mi channel. a kurva? Anya. Na hát akkor újra itt vagyunk. Volt egy apró kis fail ugyanis. Feljöttünk egy német TS-re. És rohadtul kikapcsoltam végre izét. Na hát akkor kezdjük is el. Hát ez furcsa volt. Hát, de még utána, hogy magyarázod nekünk egyébként. Hogy beszéltek németül? Nem beszélünk németül, mert nem vagyunk németek. Padamc. Hát ez rohadtul áll. Hát de mi a faszomat csinálni? Hát nem tudom, de én szereztem egy Tech 9-et. Minek? Mert az Rec 9. És nyomok egy Team Flash-t, mert én nagyon kis. Közt egyébként. Hogy ott a hosszú. Úristen. Jó van, húzzátok csak. Lényeg az, hogy amúgy tudtam elni. Én is egyet. Nulla. Hoppá, és én vagyok ez az MVP. Ó, lol. Akkor menjünk tovább egy FAMAS-szal. A FAMAS az egy jó fegyver. P90. GG. Mondjuk egyébként 10 percen mondtam, hogy én soha nem játszok ezzel, de mindegy. Ha? Tényleg Roxor, neked mi a mentséged azért, hogy nem csináltál videót? Bukit sejvej. Nekem? Nem tudom, se kezdem, se idem, se semmi. Köpöt sem. Még nem szeretném. Mert nekem tényleg volt okom. Neked mi volt? Mondom, vagy idő, vagy gyakoroltunk. Ja, nekem az volt, hogy rohadtul vizsgáztam. Tehát megyünk így célra. Támogatni lehet. Arra viszont kíváncsi vagyok, fogadni mernék, hogy az első meccsen kiestek a retegbe, vagy be se juttak. Nem fogunk kiesni, nagyon sok szar csapat megy. Jó. Attól függetlenül én erre fogadok. Találunk egy leader. Ó, leszek én. Én is attól félek. Nova 3-ammal. Igen, tehát így nem. És miért tök jó team leader vagyok? Ma kaptam plusz reportot is le. De tudod mit csinál a leader, ugye? Hát dumál a háttérben, hogy mit csináljatok. Köböm. De mindent irányít. És most egyelőre most úgy van, itt látunk egy srácot, beszélgetünk vele. Akkor elvileg ő fog leadelni, de ez még nem fixnál. Mert ugye alapból ő is benne van egy klánban. Aha. Meg még nem is vagyunk úgy összefogva, meg úgy célven el, de hogyha nem megyünk.
Na szerintem nem tudom, de szerintem T-spawnon campbell a fiúcska, és nem. Merre vagy? Hát én most így araszolok be B-re. Igazából úgy vagyok a bomb. Na, Megvan. Nem látok embert egyébként. Én láttam kettőt, és mind a kettő golyó általi halálra ítéltetett. Ez van. De próbálják lőni a ajtót azért. Próbálhatják. A gyerek meg idegesít, hogy állandóan kitolja hosszú. Én meg beflasholok nekik, itt valószínűleg flashlagesen, tehát hogy Van egy AVP. hozzá. Megtartom. Vagy az nem. Nem, az csak egy PP bizon volt. Te! Érek flash. De van egy VP is, csak én kiugrottam onnan inkább. Nem, már én akartam. Inhuman reakciók. Utolsó szerintem, ja, errefele van. Nem! No, Mi bizony, hatalmas fölényen fogunk nyerni. nem. Hát ha ilyen gyors lesz az egész, Per 2? akkor vagy 2, vagy 1 és rövid, és akkor én boldog leszek, mert keveset kell feltölteni. Igen? Hát lehet. Ó, bazd meg! Jó. Nyugi, semmi, éppen néztem. Jó van. Éppen átült a srác. Éppen halálüles amúgy ez az egész helyzet. Jó, éppen átjött a srác. Smoke-on? Várj, miért te, ja, te hosszún vagy? Én hosszú vagyok. Ja, hát én rohadtul nem, én általában B-t szoktam fogni. Van. Mit campel mindegyik egyébként itt balra? Balra. Ott. Jobbra. De hogy itt egyből jobbra? Megijedtem, basszus. Lehet, hogy véletlen direkt nem szóltam, de most a Jó, lényeg az, hogy nem ijedtem meg. De előnek minden, akkor idegesek vagy. Engem nem lőttek el minden. Hát nem is néznek ki. Hát nem igazán. Nem. Lol. Milyen taktikot tolnak ezek geci? Nem tudom, de nekem most valamiért adja. Lehet azért, mert ilyen silver egyek most valahogy így jött. Hát ez megint gyors volt. Ott az AK, ott az AK, ott az AK! Jó. Kb. Késsel próbálok rámenni. De valahogy nem Kb. 12:01-be vagyok. Kb. 2, ja? Nem te vagy az izé? Group assigned. Tas. Ne, lehet rangot kéne cserélnünk. Lehet, hogy boostolt szar vagyok, de... Hoppá! Kiszopunk, nem. Picsába. Hoppá, bázd meg, előtte belőle. Gyedő. Hú, de nagyon nem megy a spray control. Hallod? Én már kezdem sajnálni ezeket a téket. És rohadtul lelőttek, és az utolsó az pedig rohadtul benn van tunnelbe. Te vagy ott? Ja nem. Rohadtul most döglik meg. Hát vagy nem. Rohadtul, késedbe. Ja, te még mindig itt szopatsz? Majd szopatol? Azt hittem, hogy te vagy abban a kettőben, akik ráfutottak. Nem. És már is matchpoint. Ez volt stabil 8 perc. Annyi nem volt. Mennyi volt? 5? Nem tudom, mindjárt megnézem. De én nyomtam egy new Team Flash-t. Kör a flash. Meg taktikoztam ám. Kurván nyelv, tésztam.
Én akarok Ott rámenni. van doboznál még mindig. Ez dolog, és nem tapadlak meg. T-spawn meg egy megfez. Ja, hogy, de azért mondhatod, hogy úgy nézi hosszút, amire én futok kifelé. Nem Mert- őket nézni. Mert én silver taktikozok most ezerrel. Térképet néztem, hát ez GG easy. Hát ez... Elég szánalmas volt. Hát eléggé. És nem kaptam. Ja, de nem... Ja. Ide, akkor menjünk még egy D2-t, hogy Hát, menjünk egy mirást szerintem. Akkor menjünk D2-t. Mindegy. Jó, akkor szerintem ez még egy lesz. Ja. Nem tudom ez hány perc volt, de szerintem elég rövid. Sokszor hol vagy? 8:03. Hát meg 15:1:3. Ja, embert se láttam körben. De most érzem, hogy amennyire ebben a körben jó voltam, annyira leszek a másik következő körben béna. Ez tipikus egyébként. Ugye, De kaják? ez az, megint CT? Ne. Nem, most TB. Jó, jó, TB. És nálam DM után már nézünk, hogy a DM-en tökre megy meg minden, aztán elmegyek kompetitívezni, vagy valami, vagy facefitezni, aztán így mondom, a fakam miért nem adja, a DM-en nagyon. Nem, nekem pont az van, hogy mondjuk D-ben most útkor nagyon szép lőttem VP-vel egy olyan jó 10k-t egymás után. Csak úgy jöttek ki CT spawnról, és nem gondolták, hogy én ott vagyok röviden VP-vel. És csak úgy jöttek. Tisztára úgy éreztem, hogy csak farmolnom kéne. What? Nézzük, én megyek hosszúra nézelődni. Ez még csak warm-up cica. Ja, hát tudom, de én találtam egy VP-t és hasznosítom. Várjál, mert írtak, hogy jövök ki. Hogy mondja finoman, hogy nincs kedvem? Hát, hogy köszönöm. Jó. Például úgy nagyon nincs kedvem. Legalábbis vele. Miért milyen? Jól játszik? Ennyire jól játszik? Mi? Ennyire Nem, jól játszik? Kimennénk. Miért lehet városban? Ja. A Ricsire várunk egyébként, hogy visszajöjjön. Miért Ricsi merre van? Nem tudom, nem mondta annyit, hogy majd 6-kor jön haza. Ja? No van. Na. Kezdődik is már az izgalmak oltára. Nem mentünk be izére, play-re. Hát nem. Pedig az eSport Fesztiválos videónál megígértük magunknak, hogy elmegyünk bizony. De végül rohadtul nem volt kedvem sen Roxynak. Mert konkrétan mindig az utolsó pillanatban tudjuk eldönteni, hogy menjünk-e vagy ne. És au! A csávó kicsit rohadtul cézézik. Hol vagy? Ne, ennyire ne darálja el, ezt teg ki, Eglinc, ez... Ilyen ketten vannak ott. Tessék így, jó? Aha, egy jön tunnel, egy jön elő onnan, most. Mondom most. Ja nem, mert hátra futottak. Ne, most, hát ezt nem kellett volna. Jó van, egy duel, jön. Onnan lelőtte, utolsó pedig Bane USP-vel volkol. Igen. Megvan. 24. Ha lelő... Rip. Egy HP. Egy HP. Egy HP. Lol. Híró. A naphőse. RIP. Mondom, 1-0-1-be vagyok. Te meg 1-1-1-be, figyelj. Ha összerakod a 6-6-6-ot, akkor be kell vágni egy Illuminatit. Bye. Aha, értek mindent. Te is. Amikor öten néznek király hosszúra, ez értés. Oh! Egyszerre. Úgy CT spawn fele vannak. Menj B-re, teljesen tiszta B. Így van T-spawnon, többi köz, egy hosszúra jön majd, közben van az összes közön. Mi a retek, az a köz? Mit?
Köszönöm. És most mondd, hogy honnan jönnek. Kell 3 CT, egy panel. Egy ablak, 2 ablak. Most fognak bejönni mindjárt. Ajtó. Utolsó? Panel. Ott Mikor bal jön? sarokra. Vagyis neked jobb sarok, hogyha megtúrod. Ott. Nincs lesúgva. Aztán most kapok egy reportot, vagy 2-t. Én reportollak is. What the fuck? User joined your channel. Hello. Hello? Who are you? You are leaving, please? Can you leave from the channel? Yeah. No, thank you. Bye. User left your channel. For you. Tip. Sokszor megszerezte az Andrét, sokszor szeret Andrét. Főleg amikor basztardol, az enemy. És... Tele van! Még egy balra, hát. Hú, geci! Ez a jövő... Ott van, hát. Hát ez vicces, hogy... 2 jönnek CT-ről. 2 pedig hosszú van. Rablatot tartják? Nem tudom. De... Tartsál. 9 év. Melyik szerencsétlen voltam, hogy aki bejött, megnézve. Is írná. Na, akkor mondom, élsz még, fiam? Ja, hát nem. Még egyszer belép, esküszöm kiütöm. Nem tudom amúgy, hogy miért szeretnek az emberek Battlescar Vulkánt venni. De nem tudom. Szeret Battlescar Vulkánt. De most komolyan, én annyiszor látok Battlescar Vulkánt még az ilyen izéknél is. Ilyen nagyobb playereknél, mint például mit tudom én. Fogadnak, vagy nem tudom. Fogadnak, hogy azzal játszanak, vagy úgysem más Battlescar Vulkánnal játszani. Vagy mi? Nem tudom, csak random pologatnak. Nekem is volt 4-esen, nem tehetek róla, hogy mit kapok. De nem az, hanem a híresebb playereknél, akik mondjuk, mit tudom én, van mondjuk egy bőven egy karambit fédük, meg ilyenek, azt közben egy Battlescar Vulkánnal játszanak. Nem tudom. Nekem nem kell bomba, hagyjatok békén. Nem, kell a bomba, megyek B-re. Gyere B-re. Nekem te kell lesz, én is itt. Én már itt vagyok tanulva, várom, hogy kitolják. Jó van, én is mindjárt gyűjtök. Figyeld, mekkora taktikot letolok, elszmokolom magamnak, és megvárom, hogy kitolja, figyeljed. Meg fogja ne. Gyere. Na, Az gecibe futnának. de így 4-en. Már én is bújok. Na, elaszlik a füst, hátul. Süt. Ezek az inhuman reakciók. De ez a Smurf, ez mit csinál? Ez az előbb is ő kapott fejbe. Ott van a nevében, hogy mit nem csinál, akkor most látja, hogy mit csinál. Hehehe. Padamcs. De legalább megint első vagyok. De a második az 4-0-1-ben van. Neki miért van ugyanannyi pontja, mint nekem? Kurvára nem jó. Most ő szokott plantelni, amúgy egy ablak. Csak úgy szólok. USP-vel. Hoppá! Egy VP-s gyűn. Honnan? Tanulba jön? Nem, talán az, de egy. 2 pedig CT-ről. Imáltak ajtón. Hát most nem. De ugrik be VP-s ablakon. Most? Most. Benn van. Na jó, nem baj, helyi meg, ja. Azt olyan szinten ki fogják fingatni. Mit csinálsz? De legalább az én AK van nála. Szerencsét hoz, fiam. Hoppá! Egy. Gyerünk, fiam. Ez a sebesség, amivel lő amúgy. Na jó, jól játszik, tehát okos. Na, de legalább kizárta, hogy csak headit tudjon adni. Pötyögtet. Ja. Nem úgy, mint én. Én soha nem tudtam pötyögtetni úgy igazán. Nem, én mindig... Miért dobtál nekem egy AK-t?
Én szeretném, hogy azt higgyék, hogy én profi vagyok, ezért próbálom megtanulni a spray controlt. Így ez általában több-kevesebb sikerrel sikerülni is szokott. Nem szeretek 40 HP-val játszani. Ja. Kurt meghalt. Kurt. Jó, most kimegyünk, és ott van a Smurf. És megint fejbe. Várjál, dobok egy. Aha, én meg 14 HP-val nem szeretek játszani, mert ott egy gyerek. Én meg is stabil 300-as pinggel nem szeretek. Jó, most már lement. Miért van neked 300-as pinged? Hát most visszament. Nem nincs. Mert örülök. Életben vagy még? Ha nem, akkor súgjál már, légy szíves. Nem. Egy tanult, egy CT. Megint teleportálna. Magos a szerver, vagy én, nem tudom. 3-an jönnek majd tanulba, 2 CT. Nem, 4-en jönnek majd tanulba. Mi van? Egy ajtó most jön be. Tanul meg most jön, ugyanúgy. Hát ez egy... Halott kör. Ugye? Ez egy jó dolog volt. De legalább már hosszabb, mint az előző kör. Az előző játék. Ezt a B-tabba kéne hagyni, elkezdeni, meg el kéne kezdeni menni ára. Dobsz egy jákát, és akkor szeretni foglak. És tudom, hol vagy. Nem tudsz venni egy jákát? Casualban? Nem. Én minden körben rávettem minden szart. De én is. Én nem tudom, hogy csináltam, mindegy valahogy. Jó, menjünk. Ledarálunk mindenkit a rettek répába. Várjál, flashelek neked majd. Hát ez nem volt flash. Most jöhet a flash. 3. Már flasheltem és nincs több. A fasz nincs több! Mármint a flash több. Hol van? Nem tudom, de 12 HP-m maradt. Úgyhogy én eljöttem onnan. Van socsot érgyök, nem. De P90-nel lett túranott a Smurf. Most tényleg? Jó, mindig első vagyok, de már nem. Mi? Élsz még? Ó, te is 12 HP-s aranyos vagy, ott van a ketten, az egyik 100%-ban egy VP-s. Egy van alsó tunnelbe. Igen. A többi ott van hosszún, és mindjárt minden egy miden van. Megy befelé T-spawnra. Most már 2 van miden, mögötted. Igen, hagyjál. Igen, ott van. Ott volt a buksikája. Igen, megláttam a végén. Már csak azt kellett volna mondani, hogy kukucs. Hello, bello. Hú, jaj. Valami nem jó, ezt el fogjuk veszíteni. CT-be kellett volna vagyunk. Miért jövök ki ide? 100 HP-n van, nem tudom, hogy fog, de ezt valahogy megcsináltam. Én nekem is 100 HP-mot is kifutottam, de nem tudom, én rohadtul elbasztam, mert ott volt egy VP-s és szépen segbe kúrt. Ja. Ahogy tök szépen kúrt segbe, olyan elegánsan. Igen. Aha. Én úgy érzem, hogy egyszerűen meghalok. Meghalt? Nem halt meg. Én is nagyon meghalok. Ja. Nem sikerült még megtalálnom sem. Nem? Nem. 4-en néztek rám, 2-t le tudtam lőni nagy nehezen. Na figyeld, még egy kör, amit vesztünk. Ez az. Na mindegy, én következő körben próbálok egy VP-t összehozni. Ha azt a 8 HP-sat nem lövi el. Köszönöm. De V3, nem lehetetlen. Mondjuk elég akar, de ez a Diana 0-2. Ha azonnan eljönne és ez pedig nem kezdene el kifelé kuksozgatni ablakon. És ezek meg nem augoznának. Paraszt. És nem 5-7-öznének, és nem augoznának, akkor szerintem meg lett volna ez a kör. Nem azon állt. De.
Meg nem tudnak lőni, az meg egy külön dolog. Most jött el egy repülő felettem, remélem jól belehallatszódott a videóban. Tökéletes Én nem hallottam. pontossággal. Szerintem nem menjünk be ára. Sehova nem menjünk be. Ott egy fasz, amit rajzolt. Rajzolok én neked mindjárt egy olyan faszt, hogy az már pörögni fog. Kajak. Hadd megyek vissza. Fedeztelek. Köszönöm. Meg vagy mentve. Kurván vagy. Be kéne mennünk B-re. Ne. Túléltem. El kéne futni innen. Vettem, szereztem egy VP-t. Szereztem egy VP-t. Minek? Hát gondoltam lőni. Minek? Mert 12 HP-m van. Hú, de beszartam. Kéne vissza az AK. Minek? Mert nem kell a VP. Elveszem. Hát miért van több pontod egyen, mint nekem? Szavar. Jó, szóval megint talok egy ilyen taktikot. Én még nem jövök soha többet be passzul elé. Nice flash, you twat. Vágod, hogy mid üres volt és befutottunk miden? Igen. Casual. Tényleg. És B üres. Bombolt már hoztunk. Élsz még? Igen. Jó, akkor- HP-val, de élek. Akkor jövök fedezni téged, menjünk be bombáért. Én nem szerezzek vissza. Van De. izé? Nem, azt mi kurvára nem szerezzek vissza. Jó, rip throw. Aha, amúgy egy gyerek ott áll a füstben és késegeti ajtót, tehát hogy amúgy tök fasza. Itt? Így, nem, kicsit balra. Vagy hogy most téged, nem is téged nézlek, most nem tudom mondani, hogy balra vagy jobbra. Már megvan. Jobbra. Hát balra jobbra. Coming! Tudod, hogy ilyenkor nem hallanak téged. De. Nem, csak azok, akik már meghaltak. De. Nem. RIP! Komolyan? Tényleg? Fogadjunk, hogy nem hozzák le. Biztos vagyok benne, hogy nem hozzák le. Ezt figyeljenek. Puff! 1v1. Te mi a faszomat csinálsz? Én ezt a gyereket kikkelem a rákba. Hogy is a neve? Ilyeneket nem akarják izélni? Vannak. Szia. Szia. Behozta volna. Nem hiszem. Na, most AVP-zek egyet, úgyhogy mindenki bújjon el. Kába. Én rohadtul meg fogok dögleni. Várj, És- mindig lehegelik. Mid, Merre vagy? halál, üres. Nézem midet és nem látok semmit. Nem mentek B-re? Nem. De, most egy. Nem volt start spawnod midre? Kár. Egy ember van B-n. Rögtön most megbaszom bombával. Örülnék, ha jönnél velem. Jövök, csak kellett egy motiváció az ellenféles. Mert ott van hát dolog. Próbáltam belőni falon keresztül, de nézzétek tanult, légy szíves, mert én kurvára midet nézem. Ott van bent kettő gyerek.
Jaj, geci! 2 jön CT. Elvettem. Vannak már balra nekem, vagy Nem jönnek CT, hagyjad. bele? Halni? Na, ott van. Ott van bent ott. Ah, le is lőtted. Jön egy. Ja nem, az röviden van. Na, 5-5. Ez tényleg egy hosszú videó lesz, baszod. Hát, ja. Az most kicsit megszivattok engem, meg a netemet. De majd most kiderül, mert nyár alkalmából átköltöztem bátyám szobájába, mert hogy ott sokkal hűvösebb van, mint úgy átlagban a lakásban. És ez meg rohadtul quickscope-olt, és nem értem, hogy miért. Egy tűrhetően hideg van, és most próbálom itt átvészelni a nyarat. Csak a nyarat? Hát igen, csak a nyarat, mivel tényleg már túl hideg van ebben a szobában. Merre van, nem? Nem. De úgy ez egy sokkal nagyobb szoba, mint amúgy az enyém, úgyhogy alapból tök jó. Van benne egy francia egy is, úgyhogy no para. Hol a kurva anyámban vannak ezek? Már Jó, hogy te még élsz, akkor figyelj! Talán csinálok egy ötöt súgok neked. Csak talán. igen? Tudod? Aha. Rohadtul. Ott vannak. Hosszum. Pont most beszéltem a Jónetről. Erre warning connection problem. Miért? Észrevetted, hogy egy pillanatra eltűntem? Nem. Nem? Tehát, hogy akkor itt végig beszéltem? Aha. Ja, jó. Mert a cséz egy pillanatra megállt. Na, Gabe. I believe you, my friend. I believe you. Húzd az időt, ne basszolsodjál. Próbálnak ninjázni? Lol. Be fogja lőni füsten keresztül. Jól játszik amúgy. Jó, visszavonom. Ki bot Gabe? Aha. Ja, jól játszik. Vagy nem bot Nem. Gabe, hanem csak Gabe. Visszavonom. Mert? Kell a VP? Aha, adja kákát. Hogy vagy? Köszönöm. Nem kell a bomba, hagyjatok békén a bombával. Erre ugyanúgy visszahoztam, geci. És itt van az AFK-snál. Szép volt. Jók a reflexei. Ugrás közben lőttem, hagyjál. Közben? Te? Nem is te voltál közben. Á, megint üres. T? Á, üres. Nem, van egy ember. Néztem, hogy lesz csak egy. Kempelnek hosszú, gyere már be röviden. Jövök be Hátban a hosszú. bomba? Hosszú. Nem. Igen. Hátba esetleg gondolom. Igen, hátba. Jó van. De legugol. Bazd meg. Pedig ott volt már az M4A1, amit én nagyon kinéztem magamnak. Hol vagy, fiam? Aha, van ott benn még egy. Erre. Szemben Csak már a T oldalon, már megy be midre. Jön vissza, ott a ketten vannak ma. Jön rád. Menjél B-re. Nem, A-ra, menj vissza A-ra. Ketten mennek be rövidről, És Lesz- hosszúra jön? hosszúról nem jön, menjél innen el. Jönnek 3 jön be rövid. Egy pedig, 4 jön be rövid. Aha. Jön még egy, ott van. Mögötted, jó, bocs! Kik ezek a lovak? Te?
Na, ott reméljük ez lesz az utolsó kör a videóban, és akkor talán még egy egész feltöltésbarátos videót sikerül összerakni. 60 FPS. Aha, lószart. Én azt Vox Highlights-oknál fogom bevállalni. Az milyen krokodil? A Highlights? Aha. Botgébe egy nagyon jó pajzs. Nem bot. Nem izéből meg semmiből leképte szarok. Keci, egy HP van. Hogy tűntek ennyire el? Ezek ott vannak. Egy HP van! Ah! Ott vannak asszony, csak menjetek oda! Haj meg. Megmentelek. Hahaha, enyém az utolsó. És én vagyok a Most Animation. Na, esetleg? Köszi. Bekaphatod. Na szóval, ennyi is lett volna ez a videó. Én MC Trubi voltam. Sziasztok!